Tartós élelmiszereket gyűjt a Beledi Egyesített Szociális Központ. Várják az adományokat az intézmény beledi központjába. A Beledi Egyesített Szociális Központ közeledik az advent, gyűjtést is szokott szervezni. Most hogy tervezik ezt az elkövetkezendő időszakban, november második felében, illetve decemberben? Igen, hát a kollégák ilyenkor egyébként egész évben is, bár a látszat néha csal, mert azért hallok olyan információkat, hogy milyen jó, hogy családsegítőknek. Erre van egy anekdótám, hogy annak idején jelentkezett egy kis hölgy, és volt kollégám mondta, hogy kislányom, ott nagyon jó helyed lesz, már úgyse csinálnak semmit, csak itt vannak és ott vannak. És a kedves kolléganő 3 hónap után otthon szinte idegősszel kimerültséget kapott, és akkor döbbentek rá, hogy ezért a látszat néha csal. Itt meg hatványozott a kollégáknak az energiájának az igénybevétele. Jövő héten már gyűjteni megyünk, péntek, szombat, vasárnap egész napos szolgálatot kell, hogy teljesítsenek. Nyilvánvaló nem csak pszichésen, mentálisan megterhelő, hanem fizikálisan is a több 100 kilotonnás mennyiségű árut megmozgatni több alkalommal. Mit gyűjtenek és kiknek? Tartós élelmiszert a korábbi évekhez képest. Ez még karácsony előtt kiosztásra kerül, hogy a korábbi években is el vannak készítve a csomagok településenként az adott rászorulóknak, és az kiszállításra kerül. Ebben liszt, olaj, rizs, csokoládétól elkezdve, tehát minden a konzerv, a bébi étel, személyre szólóan a családok vannak megcélozva ezzel. És ezt november vége, illetve az advent időszakban történik a kiszállítás, vagy már karácsony környékén? Karácsony előtt. Tehát karácsony előtt időszakban nyilván ugye azért a szakmai feladatok is ott vannak, amellett jönnek még be plusz feladatok. Azt gondolom, hogy a médiában elég sokan értesültek, hogy mondjuk bölcsődenyítás volt, még azért ott is vannak feladatok. Ellenőrzésünk van, ami rendszeres évenként, tehát nem különleges ellenőrzés, de arra azért készülni kell, dokumentációkat beadni, tehát mindig van tennivaló az intézménynél. És aki akar támogatni, az hogyan teheti meg, hova viheti a tartós élelmiszert? Az intézményünkbe fogadjuk a tartós élelmiszereket, több éven keresztül voltak helyiek is, akik akár pénzadománnyal támogatták a kezdeményezést. Így szeretném megköszönni nekik, bár minden évben nagyon nagy gondom van rá, hogy karácsonykor egy üdvözlőlapot elküldjünk és megköszönjük a támogatását, de azért itt is szeretném megköszönni mindenkinek, és hangsúlyozva a kollégáknak a munkáját. Hány rászorulóról lehet szó egyáltalán? Hány ember tudnak ilyenkor támogatni karácsony előtt? Hát ez nyilvánvaló a begyűjtött mennyiségtől is függő, de igyekszünk az összes nálunk képben lévő család, vagy esetleg az önkormányzatoknál felméretjük, egyeztetünk polgármesterekkel, hogy ki az, akikre esetleg nálunk nincs benne ügyfélkörbe, de településen azért van róla információ, hogy nehezebb anyagi helyzetben van, és annak megfelelően készítjük és osszuk a begyűjtött élelmiszereket. Ez közel 100 család, vagy? Annyi biztos. Tehát az a minimum, nyilvánvaló, hogy költöznek, jönnek újak, az sem mindegy, hogy mondjuk idős egyedülállónak visszük, vagy több családosnak visszük, mert az a mennyiséget azért befolyásolja. Tehát ha egyedülállóknak viszem nyilván, akkor 500 csomagot is össze tudunk készíteni, de a nagy családosnak annak azért jóval nagyobb mennyiségbe rakjuk már össze. És még egy dolog, csak tartós élelmiszert hozzanak az emberek, tehát támogassák ezzel a Beledi Egyesített Szociális Központon keresztül a rászorulókat, vagy egyéb dolgokat is lehet adni karácsonyra? Éven át kapunk felajánlásokat, mondjuk ruházattal, egészségügyi eszközökből, akár baba felszerelési eszközöket, és ezeket mind ugye, ahol tudjuk a településen, hogy kinek van éppen szüksége rá, föl van ajánlva, vagy keresik, és akkor mi magunk igyekszünk begyűjteni, megszerezni az adott eszközt. Köszönöm. Én is köszönöm.